Mert nem kamina, inkább. Inkább az. Sőt, néha imádom én. Nem kell lesz, de gyúrót nyílve. Tényleg azt hiszem, hogy ez az egyik olyan hely, ahol megbecsülnek. Annak, ami vagy, elfogadnak, az másik dolog olyannak, amilyen vagy. Fiataloktól rengeteg szeretetet visszafele. Egyszerűen jó. Amit kapok, ugyanúgy, ahogy mondták, az a feltöltődés, és hogy jó érzés az, hogy csináltuk valamit, az idő megengedi, van energiám is rá, és akkor ezt valahogy jóra fordítom. Úgy érzem, hogy kell jöjjek én, mikor lehet, mikor időm van, akkor én ide kell jöjjek, mert itt jól érzem magam, vagy figyelnek rám, vagy megkérdik egyszerűen, hogy hogy vagyok. És el tudom mondani, hogy búmot, bajomat, vagy örömmelmét, vagy egyszerűen csak egyet mosolyoghatok, hogy jaj, de jó, hogy bejöhettem ide. Mert hogy mindig bajom van azzal, hogy van, aki fenn van a listán, van, aki nincs fenn, mikor 100 éve nem írtam, elfelejtem azokat, akik nincsenek fenn a listán. Ki az, aki nem kapott információt tőlem? Jaj, szóba kaptam, bocsánat. De nem küldtél e-mailt. Mert hogy te személyesen megmutatod. Igen. Szóval most ősz van, és akkor mostantól az önkéntesség újraindul, és mostantól lehet jönni, vagy nem jönni. És akkor az önkéntességet ilyen kor, vagy nem kor csoportokra, hanem különböző csoportokra osztjuk. Ilyen állapotban is már voltak ifjúsági programok, már szerveztünk minnyákat. Jó. Akkor ezek már búcsuk. Ez a ház szentelése, tehát a háznak a felszentelése. Ez 93. július 2-án volt. Azt vállaltuk fel tulajdonképpen, hogy ebben a nagy ügybe egy szeletet be tudunk tenni. Tehát nem az, hogy most már az egész környéknek a problémáit felvállaljuk, szociális problémáit felvállaljuk, meg minden. Tehát ez már tulajdonképpen később kezdődött. Itt az alapítvány belül úgy történtek a dolgok, hogy mindig megálmodtunk valamit. Hogy hát ezt szeretnénk megcsinálni. És milyen jó volna az, ha bejönne. És akkor azért imádkoztunk. Tehát fölvállaltunk imádságot és minden, és rábíztuk a gondviselésre magunkat. Ha ezt a Jóisten jónak akarja, akkor biztos, hogy meg fogja adni nekünk időben és kellő időben, ha pedig nem, akkor azt jelenti, arra nincs szükségünk. Tehát millió egy példát tudnék mondani, hogy mire vágytunk, és azok úgy szépen lassan-lassan mind idővel jöttek be, de nem akkor, amikor mi akartuk, akkor, amikor az Úr akarta. És akkor, amikor a legjobb szükség volt, és akkor ezért voltunk nagyon boldogok és örömmel teli hálások a Jóisten iránt. Tehát teljesen az ő gondviselésére bíztuk rá a házat. Tehát mi megtesszük a magunkét, mindent, tehát pályázunk, írunk, dolgozunk, fizikailag, szellemileg, meg minden, de gyakorlatilag azt jelenti, hogy itt mindenképpen a Jóistennek a munkája és a kegyelme kell ebből sugározzon, ebből az egész emberi műből. Tehát így lehet az ima és a munka között megtalálni az egyensúlyt legalábbis mi részünkről. Mondani, hogy Zakarajás úrnak is kell, mire kátéknek két szemük van, és annyira nem tudom, mert nem, mi már nem esünk abban a kategóriában. Nem. Úgyhogy most már a konyhánk tényleg pontra van tével, úgyhogy most már ez a gőzászívó is, mikor felkerül, akkor már nincs, ami belekössenek már. Ez volt az eredeti, ez egy olyan szűk hektár csak, tehát 90-valahány ár volt, és akkor most még hozzámásároltunk. 40 ár. Tehát azt jelenti, hogy egy hektár és 30 áll rendelkezésünkre, ahol tudunk kibontakozni. Ébresztő, Komi. Nézd meg, mennyi kossi van itt. Szóval vannak ennél sokkal profilbak. Tehát így teljesen jó van a háta is. De stopcsak, és akkor lehet így hordozni. Mondjuk, ha egyszerre csak hordozom, akkor... De kényelmes, ugye? Igen. Hát én már te szerintem most hogyha szoktatni akarok, akkor be tudom tudni. Tehát teljesen biztosítani tudok szoktatni.
Kismama klubban összegyűlnek az édesanyák, és keresztény szellemiségben nevelésről beszélnek. Néha vannak meghívottjaik, pszichológus nő, vagy konduktor, vagy gyógypedagógus, aki egy kicsit segít abban, hogy szakszerűbben nevelgessék, ápolgassák a babáikat. De eleve egymásnak tanácsot adnak. Nyilván. Ez már egy óriási dolog. Ha összeengedünk 2-3 kismamát, akkor rögtön van téma. A kísérő programot vezetjük mi a György család lévén, hogy 2 fogyatékkal élő kisgyereket nevelünk, és ez a program arról szól, hogy fogyatékkal élő kisgyerekek és szüleik gyűlnek össze. Ez egy önsegítő csoport, nem csak a helységünkből, hanem a környékről is jönnek, Kápolnásfaluból, Lövétéről. Egy éve kezdődött el az egyéni fejlesztés 4 fogyatékos kisgyerekkel. Hál' Istennek sikerült egy állást szerezni a tanfelügyelőséggel karöltve, egy fejlesztő pedagógus állást, és akkor ez azt jelenti, hogy naponta bejárnak ide ezek a gyerekek, és akkor így van lehetőség arra, hogy szépen fejlődjenek. Az ajtóján bekopok. Jócsikán elsősorban a mozgásfejlesztésen van a lényeg, és arra tevődik a hangsúly. Mivel esetében mozgáskorlátozottságon is van szó, a járás az nehézséget okoz, de teszünk róla, hogy ezt minél inkább fejlesztük és javítsuk. Na, ügyesen! Rendben van? Lassan elengedjük, úgy. Nézz rám! Nézz rám! Úgy. Gyere! Ez az. Nem nézel? Nem nézel? Ne. Nem nézel, ügyesen. Úgy. Ügyes vagy. Gyere, ügyesen. Ötön élünk, és én úgy érzem, hogy mi, tehát nekünk és mi jól élünk, tehát boldogok vagyunk, és most mit mondjak én? Én azt szoktam mondani, hogy mindenünk meg valami kell. Tehát mikor ugye ezt a gazdasági válságot mondják az emberek és hangusztaság, azt szoktam mondani, hogy én még falun nem tapasztaltam azt, hogy gazdasági válság lenne, mert János bácsi a pityókát el kell ütesse, meg kell kapálja, és kiszedni. És ez neki így, mert azelőtt is, most is ugyanígy megy. Tehát... Hogy fogadták a nagyok a kicsinek az érkezését? Hát az nagyon jó. Az nagyon jól, úgyhogy egyszer Atta azt kérdezte ott Idától, hogy mikor szülöd meg őköt, és akkor Ida mondta, hogy hát csak egy van, tehát és hát miért őköt, csak egyet nekem, s egyet Julinak, tehát. Ennek a gyereknek azért minden gyereknek van története, de a világ felé ez ostobaságnak is tűnhet, hogy 2 sérült gyerek után ezzel a felállítással genetikai összeférhetetlenség vagy, tehát hogy bárhányadik gyereknél is előjöhetne akár ez a betegség, hogy akkor hogy vállalunk harmadik gyereket. És akkor ezt nem tudjuk csak úgy megmagyarázni annak, aki csak az érdekel, hogy vállalunk, nem, mi van, hogyha. Hanem az a történet ennek a Mátyás gyereknek, hogy attól függetlenül, hogy ők megszülettek, kiderült, hogy betegek, illetve hogy nem egészségesek, mégse tudtuk sose úgy a szívünkbe lezárni ezt a témát. Mindig lenyugodtunk. Na, kész, csendegyen vannak, 2, örüljünk, hogy vannak. És akkor, amikor kérdezték, hogy most terveztük, vagy nem terveztük, azt mondtuk, hogy nem terveztük, hanem csak vágyakoztunk ez a gyerek után, vagy további gyerekek után. Úgyhogy mi azt gondoljuk, hogy tényleg az Istennek az ajándéka, róla még nem tudjuk, hogy mi van egész pontosan. Tehát már jártunk orvoshoz, nézték meg, de
igazából csak akkor fogom elhinni, hogy egészséges, ha az, amikor fogom látni, hogy kellőképpen mozog, még elég kicsi ahhoz. De kezdettől úgy gondoltuk, hogy bármi van, azt mi úgy fogadjuk el, ahogy adja a Jóisten. Tehát, hogyha fogyatékos, ugyanolyan betegsége van, amilyen többinek, akkor sem probléma. Én úgy érzem, hogy ha mindennapi a jelent meg tudjuk élni, akkor azért már én úgy gondolom, hogy hálásak lehetünk. Tehát most abban sok minden van örökké, de az, hogyha meg tudjuk élni a jelent, és azért mindig hálát tudunk adni, akkor én mindig azt mondtam, hogy Jóisten biztos, hogy ő úgy vezet, ahogyha én tudok hálás lenni, hogy őt tudjam szolgálni. Tehát, hogyha az egész napomot át tudom varázsolni egy imával, abban lehet akármi, akkor az már egy hála. Ida? Hát én azt gondolom, hogy amiben így fiatalon belecseppentünk, az alapítványnak a tevékenysége, az egy olyan lehetőség volt számunkra, ahol hát embert és Istent szolgálhatunk. Hogy a magánéletünk, tehát a család életünk és a munkánk mindig így összekapcsolódott. Mai napig is. Tehát nem igazán tudom én a határokat, hogy hol a határ. Mert hogy mi támogatjuk az alapítványt, de az alapítvány is támogat minket. Most gondolok arra, hogy a gyerekeink az alapítványhoz járnak egy egyéni fejlesztésre például. Én azt szoktam mondani, hogy az alapítvány lehet, hogy merész a legnagyobbik gyermekünk, mert ő volt a legelőször életben, és bár a gyermekeink a legfontosabbak, de hogy az alapítvány is nagyon fontos számunkra. Ezért nem tudom behatárolni, hogy akkor én most 12-től 14 óráig családdal foglalkozok, és utána alapítvánnyal. Tehát számomra ez így egy egész, egy nagy egész, és akkor nem számogatom, hogy mire, hova, mennyi jut. Szokták megkérdezni, hogy akkor, mikor Attila olyan sokat dolgozik, akkor én ezt hogy viselem. Így. Hogy nem tudom a határokat, hogy tudom, hogy amikor ott szolgál, az is pont olyan fontos. Illetve amikor együtt vagyunk, mondjuk családon belül, akkor igyekszünk minőségileg azt a kicsi időt tölteni. És attól mindenki jól érzi magát, és akkor nincsenek hiányérzetek. Én büszke vagyok a társamra, Attilára. Úgy érzem, hogy ez a munka, amit ő csinál, illetve ahogy én vele együtt, az jó, az tehát én örülök, hogyha velünk foglalkozik nyilván, de hogy távolabb is lát, hogy nem csak a saját házunk táján, tehát hogy módja van, és nyilván affinitása, meg indítása, hogyha visszagondolok, korábban ő vitt engem el sérültekhez, vagy ahogy beszélt, hogy korábban már az alapítvány élete előtt próbált segíteni, úgymond, ahogy tudott. Tehát, hogy benne ez mindig megvolt, és hogy ez az alapítvány ennek keretet ad. És hogy én mögötte tudok lenni ebben a feladatban. Engem ez teljesen kielégít, boldoggá tesz. Nekem azért van egy olyan, hogy én úgy érzem, hogy nekem igazából az egész napom egy ima. Tehát úgy próbálom. Tehát, hogy úgy megélni, hogy az legyen egy ima.